Sziasztok! Lássuk, hogy most mit mutatnak a lapok, milyen lapok érkeznek és miről beszélnek nekünk. Fogjunk is hozzá, és nézzük az elsőt, hogy mi az, ami jön. Kijött a kardok lovagja. A második, a bolond. A harmadik, a főpap. A két nagy arkánum jött ki, a bolond és a főpap, és a kardok lovagjával pedig valami hirtelen beérkező információ, lehetőség, személy, aki ezt az egész lavinát így elindítja, és tulajdonképpen ő lesz ennek az egésznek az okozója, mert a bolond egy új kezdetről beszél, valami újba kezdtek, és a főpappal ez két dolgot jelenthet, vagy a hitvilágotokban, a hitrendszeretekben, ami alapján a mindennapi életeteket, a szokásaitokat élitek, vagy ebben történik meg ez a teljesen szokatlan új kezdet, egy szokatlan új irányba való elindulás, vagy pedig egy olyan fajta elköteleződés, és ez a másik lehetőség, olyan fajta elköteleződést csináltok, ami erre még eddig nem volt példa az életetekben. Tehát mondjuk ilyen lehet, hogy eljegyeztek valakit, vagy titeket eljegyeznek, és igent mondotok rá. Pedig hát nem is gondoltátok mostanában ennek az esélyét, tehát hogy ti mondjuk ilyenre képesek lennétek. Tehát ez egy ilyen típusú nagy váltást jelent. A kardok lovagja, ő elég élesen szokott fogalmazni. És ez a nagy változás, ez lehetséges az miatt is, hogy egy olyan emberrel beszéltek, vagy egy olyan ember vált ki bennetek ilyen reakciót, mint a bolond és a főpap, aki elég nyersen és őszintén odamondja azt a valamit, ami bennetek ilyen akár dacot is kiválthat, vagy a dacból lépitek meg ezt a bolond új kezdetet, vagy ezt a őrültségnek tűnő új kezdetet, de nem kell félni, mert a bolond, ez meg különösen ez a bolond, nem azt jelenti, hogy őrült. Tehát hogy nem az, hogy őrültséget csináltok, hanem csak egyszerűen azt jelenti, hogy úgy kezdtek bele valamibe, amiről nincs fogalmatok, hogy csak hitetek van, hogy jó lesz. És a főpappal például, hogyha egy olyan elköteleződést választatok, amit nem is gondoltátok volna, hogy ti ezt mostanában vagy valaha is meglépitek, arra is az a válasz, hogy jó lesz. Nem baj, hogy nem gondoltátok ebbe bele, vagy nem így gondoltátok, nem kell aggódni, jó lesz. De a kardok lovagjára még visszatérek, ott nagyon sok esetben tapasztalom azt, hogy a nyers őszinteséget az emberek nem szeretik. Nem is nagyon szokás őszintének lenni. Sokan már el is felejtettek, milyen az, hogy őszinte vagyok másokhoz, de azt is elfelejtik, hogy milyen az, amikor őszinte vagyok magamhoz. Nagyon gyakran lehet hallani a tévében ezt, hogy kettős mérce. És most az engem nem érdekel, hogy ott miért mondják, ide viszont nagyon is passzol ehhez, amit én mondok, hogy őszintesség, mert hajlamosak vagyunk arra, hogy amikor egy dolgot hallunk, vagy magunkkal kapcsolatban például
gondolunk valamit, hogy mi ilyenek vagyunk, vagy olyanok vagyunk, akkor életbe lép ez a kettős mérce, és nem vagyunk magunkkal olyan őszinték, olyan kritikusak, mint másokkal lennénk, és akkor ide meg az passzol, hogy más szemében a szálkát, a sajátunkban a gerendát sem látjuk meg. Ugye ez is pont erre vonatkozik a Kardok lovagjának a stílusára, hogy ő fogja és a szemedbe mondja, hogy ő milyen kis pici szálkát lát benned a szemedben. Itt valójában, ha megnézzük, neki vannak a kezei helyén mind a kettőn kardok, tehát ő az, aki támadásra lendül, de inkább téged támad le, és ez vált ki benned esetleg olyan reakciót, dacot, hogy egy új irányt indítasz el, de a lapok szerint nem kell aggódni, ez egy nagyon-nagyon jó kis új irány lesz, úgyhogy a mai 3 kártya ezekről a dolgokról beszél, és köszönöm, hogyha itt voltál és meghallgatod, és köszönöm, ha megírod, hogy ez most nálad tényleg hogyan rezonál, van-e ilyen szituáció az életedben, vagy tényleg elindultál-e például egy új úton, egy ilyen helyzetben. Köszönöm, ha lájkolsz, ha megosztod a videót, ha feliratkozol, és minden jót kívánok nektek, sziasztok!